Üdvözlöm Önöket! Én Johnny Grace vagyok, és ez még mindig a vidéki legendák rejtélyeinek nyomában. Azért vagyunk ma itt ezen a kifejezetten nehéz és embert nem kímélő vidéken, mert kiderült, hogy George igazából nem is az irodán dolgozik, hanem már évtizedek óta kormánytitkokat szivárogtat az amerikaiaknak. És arra is rájöttünk, arcát nem vállaló operatőr kollégámmal, hogy 2013 óta a medvedisznó emberrel együtt dolgozik. Ékes bizonyítéka annak, hogy jó nyomon járunk, ez a félig elfogyasztott, féldinnye, ugyanis a Georgius Arulochus fogsorozatának a lenyomata pontosan megegyezik ezzel. Őszinte leszek Önökkel. A nyomok egyelőre kihűlni látszanak, de kollégámmal nem adjuk föl, és tovább kutatni fogjuk George az áruló nyomait. 50 kilométeres körzetben mindent át fogunk forgatni. Füvet, bokrot, falevelet, kitimpáncélt, semmi nem marad felfordulás nélkül, mert mi a végére fogunk járni, és George elkapunk. Egyébként nyomot fogtam!